Amúgy kurva egyszerű a képlet. Én úgy élem az életemet, hogyha 10 kilométert le akarok futni, bármi is lesz, akkor lefutom. Nem hagyom abba 8 kilométernél. Még akkor sem, hogyha senki nem lát. Pedig milyen egyszerű lenne, mert senki nem dörgölné az orrom alá, hogy nem sikerült. De ezzel beengedném a démonokat, akik megtelepszenek és folyamatosan azt fogják suttogni, hogy nem vagyok elég jó. Én nem adom fel. Önmagamért nem adom fel. És majd amikor olyan élethelyzetbe kerülök, amikor igazán szükségem lenne a lelki erőmre, vagy a kitartásomra, akkor visszagondolok a 10 kilométerekre, és az önmagamról alkotott kép, amit a tény táplál, hogy nem adtam fel 8 kilométernél. Majd megerősítem magamban, és nem adom fel. Soha.